Minden faluban volt egy hely, ahol a világ kicsit lassabban járt. Ahol a vas hajlott, a tűz pattogott, és a kalapács szava csendes ritmust vert az időhöz. Ez volt a Kovács műhely. A Kovács nem csak vasat hajtott, embereket is ismert, történeteket, sorsokat. Ő volt az, akihez akkor is mentek, ha nem volt gond, csak valamit kérdezni kellett. Ő volt a falu vas szíve. Nevem Kocsi Márton, Kovács vagyok, a Magyarországi Kovácsműves C tagja, és a Magyarországi Kovácsműves C látómestere. Egy nagyon rossz korszak volt az életemben, amikor eldöntöttem, hogy én kovács szeretnék lenni. Az a helyzet, hogy kijártam a gimnáziumot, nem vettek föl egyetemre, hál' Istennek. Most már tudom, hogy nem lettem volna odavaló, és elég depressziós voltam. Én nagyon szerettem gimnáziumba járni, nagyon szerettem a sulimat, és úgy olyan levegőbe kerültem. A barátaim mind elhúztak nyaralni erre-arra a világba, bátyám katona volt, én meg ott voltam Pesten, és nem volt mit csináljak. És nem tudtam, hogy hogyan tovább szeptembertől. És édesanyám látta, hogy probléma van, és elkezdett hurcolni magával mindenhova, ahova ő éppen ment. És többek között valamilyen okból ment a Szapiencia házba, ahol volt egy fotókiállítás arról, hogy magyarországi piaristák mi mindennel foglalkoznak. És ott megláttam egy fotót egy Kovács műhelyről, ami később kiderült a piarista szakmunkás képzőnek a Kovács műhelyében készült fotó, és én azt mondtam anyámnak, hogy ezt szeretnék lenni gyerekkorom óta, csak nem tudtam. Édesanyám akkor ezt komolyan vette, a teljes ismeretségi körét megmozgatta, és találtak nekem egy kovácsmestert, aki fölvállalt. Megpróbáltunk bejutni a piarista szakmunkás képzőbe is, ahova nem vettek föl, mert hogy az érettségimmel túlképzett voltam, és nem volt joguk érettségizetteket képezni akkor. Így aztán nem oda kerültem, hanem egy nagyon-nagyon sokkal jobb helyre, Pilis-Boros Jenőre, Takács Zoltán műhelyébe, és nála kezdtem el tanulni. Nagyon jól megvoltam a mesteremmel, nagyon-nagyon sokáig voltunk együtt, mert esélyem se volt műhelyre, saját műhelyre. Ezért nála voltam 10 évig, és abban a szerencsében volt részem, hogy neki nagyon sok kovács barátja van, és hogyha valamelyik barátja bajba került egy munkával, akkor engem kölcsön adott neki. Tehát én az inas segéd éveim alatt bejártam egy pár kovács műhelyt, így megnéztem, hogy mások hogyan dolgoznak. Nem csak úgy, azt láttam, ahogy ő. Nem nagyon tudom beazonosítani magam másképp, mint kovács. Mindig megkérdezik, hogy mit csinálnék, ha nem kovács lennék, nem tudok rá válaszolni. Az egyetlen szó, amivel le tudnám írni azt, hogy milyen kovácsnak lenni, hát lehet, hogy a küzdelem. Azért talán a küzdelem, mert hogy az embernél sokkal keményebb anyagot kell rávennünk, hogy azt csinálja, amit mi szeretnénk. Ez egy folyamatos küzdelem, ami nagyon-nagyon jó küzdelem, és egy tárgy akkor lesz jó és értékes és elfogadható, hogyha ez a küzdelem látszik rajta, de nem csak az látszik rajta. Tehát, hogy nem lesz ettől egy erőltetett valami. Egy barátom ezt mindig úgy fogalmazza meg, hogy a játékosságnak benne kell maradnia, de ez csak egy mutató. Tehát játékosnak kell lenni, és mégis a küzdelem ott van benne. Tehát játékosság mellett küzdelmesnek kell lenni egy tárgynak. Nagyon-nagyon sokszor találkozom szembe azzal a problémával, hogy kétkezi munkás, biztos hülye is. Ahogy egyre hangsúlyosabban vagyok jelen a saját műhelyemben, és egyre könnyedebben tartom a bemutatókat, ez egyre múlik. De nagyon-nagyon sokszor van az, hogy az embert megpróbálják lenézni, azért, mert kétkezi munkát végez. A másik véglet meg az, aki meg mindent jobban tud. Tehát az én mesterségem az, amihez Magyarország férfi lakosságának a 70%-a, bizonyos kor fölött a 100%-a ért,
és ezt nagyon szereti az illető kovácsnak a tudomására hozni. A legáltalánosabb az, amikor a kovács tanulókat azzal találják meg a kovács bemutatók alatt, hogy ne folytogasd a kalapácsot, és akkor megmutatják, hogy kell nem folytogatni a kalapácsot. Mindegy, én ilyenkor a tanítványaimnak mindig azt szoktam mondani, hogy arra figyeljen, amit én mondok, a többit eressz el a füle mellett. Néha lenézik az embert, de általában azért szeretik, hogy ezt csinálja, és nagyon sokszor meg azt kapom meg, hogy de jó, hogy valaki még kitart, és a két kezével dolgozik. Támaszkodom ennek a fának, de tiszta gyanta lesz tőle a kezem. Csak azért ő nagyon fontos, hogy gyantát termeljen, mert néha lekaparjuk róla a fehér gyantát, ami így kiszárad, és hogyha ezt korommal elkeverjük, akkor egy olyan anyagot kapunk, mint a mai műgyanták. És a kőkori, meg a koravaskori ember ezzel ragasztott. Olyan iszonyat kemény anyagot ad, amit aztán nem nagyon lehet föloldani csak meleggel. Nyílhegyeket, meg ilyesmiket ezzel ragasztottak a fába. Ezért ő nagyon fontos gyantatermelő hely nekem. És az embereknek szükségük van kovácsra. Maguk sem tudják, de szükségük van rá. Nem csak, hogy kovácsra van szükség, hanem kézművesekre. A lélektelen termelés elől nagyon-nagyon sokan menekülnek. Ma Magyarországot elöntötte a tömegtermelt szemét. Bemegyek egy, nem nevezem meg, boltba, kiválogatom, hogy ezt a lándzsát, ebből kérek 100 darabot, abból a csigából 200 darabot, hazamegyek és egy hegesztő trafóval összerakom, és azt mondom, hogy kovács vagyok. Nyilván ez nem kovácsolás, ez a hazugság része. Aki erre azt mondja, hogy ez kovácsolás, az hazudik vagy hülyeségeket beszél. És az emberek, hogyha nincs egymás mellé rakva a kettő, az igazi kovácsolt vas, meg ez a kamu kovácsolt vas, akkor el fogják hinni, hogy a kamu kovácsolt vas az igazi. Most kamu kovácsolt vasból kerítést csinálni 100 méter, 2 hónap. Én, ha meggebedek, akkor is egy évig dolgozom vele. Ilyen szempontból egy picit igen elfogyott a tér. Ennek ellenére van egy pár kovács Magyarországon, aki a mai napig ebből megél, hogy nagy kovácsolt vasakat készít, nagy terjedelmű, sok anyagot, mindent bedolgoznak. Én mást választottam, én inkább apró tárgyakkal foglalkozom, amiket az emberek akkor is meg tudnak venni, hogyha nem milliárdosok. Sőt, azt találtam ki, hogy én meg is mutatom az embereknek, hogy készítem őket. Nagyon-nagyon sokat járok bemutatózni. És a bemutatókon ott az első ütéstől az utolsóig végig lehet nézni, hogy készül egy tárgy. És akkor, ha valakinek tetszik, akkor megveszi, ha nem tetszik, akkor tovább megy. A vas tanít. Ha türelmetlen vagy, eltörik. Ha túlságosan hajlítanád, ellenáll. De ha tisztelettel közeledsz hozzá, enged. A kovács és a vas között nincs szó, csak hallgatás, ritmus, tapasztalat. A műhely csendjében az idő nem telik, csak formálódik. A jó kovács nem kiabál. Tudja, mikor csapjon és mikor várjon. Mi jelenleg nem vagyunk bajban. Kovács tanuló van rengeteg, jelölt van rengeteg. Ha bejön ide egy tanulni vágyó fiatal, akkor először erre kell rájönnünk, hogy ő ezt tényleg akarja-e. És én soha nem szoktam semmire kényszeríteni a tanítványaimat, elmondom nekik, hogy én mit gondolok, hogy mit kéne gyakorolni, hogy kéne kalapálni, ilyesmik, és hogyha valaki kovács akar lenni, akkor az végig fogja csinálni. A képzés amúgy egy nagyon-nagyon nehéz része a mesterség megmaradásának, mert egyre kevesebb hivatalos képzés már nem nagyon van. Ilyen műhelyekben, mint az enyém is lehet próbálkozni azzal, hogy megtanulja valaki a mesterséget. Van, akinek sikerül, van, akinek nem. Én általában nem szoktam senkit elküldeni. Ha mi, az én korosztályom
nem tanítja ezt most meg a következő korosztálynak, akkor ez egy elveszett mesterség lesz. Amikor én elkezdtem tanulni, akkor az ipari minisztérium ezt a mesterséget, hogy kovács nem ismerte. Nekem a beiskoláztatásom az hivatalosan fémipari díszműtárgykészítő volt. Most ott vagyunk, hogy képzés nem nagyon van, de legalább ismerik ezt a kifejezést, hogy kovács. Az én mesterem korosztálya továbbadta, nekem is tovább kell, van értelme. Az, hogy kiknek kell továbbadni, minden érdeklődőt én befogadok a műhelyembe, mert hát ha ő belőle lesz majd a világ egyik legjobb kovácsa, sose lehet tudni. Abban biztos vagyok, hogyha ez a fogyasztói társadalom bedől, hogyha nem lesz olcsóbb a világ túlsó feléről újat hozni, mint egy itthonit megjavítani, akkor a kovácsoknak nagyon nagy szerepük lesz, mert a tárgyakat javítani kell majd. Újra elő fognak kerülni a régi kapák, amit érdemes megjavítani, a régi ások, élni kell, termelni kell, és a kovács az tud ebben segíteni. A középkorban a kovácsok munkáját a falu megváltotta a földeken. Azért, hogy ő ne menjen ki a földre dolgozni, ő álljon szépen a műhelyében és csináljon meg, javítson szerszámokat. Ez a része, el tudom képzelni, hogy visszatér. Nekem fontos a mesterségem, fontos, hogy fönnmaradjon. Én szeretnék megmaradni kovácsnak, és szeretném, hogyha ebből el tudnám tartani a családomat még egy darabig. Mindig jön olyan feladat, ami megfog, és amin sokat kell gondolkoznom, és megéri megcsinálni, és azt remélem, hogy azért ez még egy pár évtizedig kitart. Már nem jár annyi ember a műhelyben, mint régen. A kapuk acélból készülnek, az árakat gép gyártja. A patkó meg ritka, mint a májusi hó. De a tűz ég. És amíg van kéz, amely tudja, mikor kell ütni, és mikor csak nézni, addig nem tűnik el a mesterség. A kovács nem csak formál, őriz is, mint a parázs a hamu alatt. Csendben, de élve.